800, bal 3 erős. Bal 3 erős, 20-ra jobb 4 úton. Bal 3 erős, 20 jobb 4 úton. Jobb 4 úton. 150 bukkan, mennyi normálisan, ne essünk ki. Bukkan után 800-ra lassítom. Jó. Megverlek. Na, itt van. 300. Balöt háznál kívül betontuskó. Balöt háznál kívül betontuskó. Balöt betontuskó. 200 befele, 100 fölfele. Fölfele, és 100 a bubik fék, és 50 jobböt szűk hidas. Bubik fék, 50 jobböt szűk hidas. 300. Lehetősen balról. És majd 120-bal 4 tempó kívül árok. 120-bal 4 tempó kívül árok. Kívül árok. Oh, yeah. Bocsi vagyok. 300 jobb 4, dől tempó. Jobb 4, dől tempó. Jobb 4, dől tempó. És 80. 80, bal 5 tempó még. Bocsánat. És 80-ra jobb 5. Jobb 5. És 80-ra bal 5 szar. 80 bal 5 szar. Bal 5 szar. 300 kisház után 100-ra fékezett, balott úton. Itt a kisház, és 100 fék, balott úton, jobb úton. Balott úton, jobb úton. Jobb úton. 50 bal 4 szar, 50 bal 4 szar, szar. És 300. 300. Magas les után még egy 70. És sima bal. 70 sima bal, 50-re fék, mert jobb 5 kívül árok. Sima bal 50 fék, jobb 5 kívül árok. 120 lefele, 100 fölfele, Tóknál 70-re fékezel, mert jobb 5. Béla Magyar, 70 fék, jobb 5. 200. 200-ről. Rönk után 50, és sima jobbból, sima bal. Sima jobbból, sima bal, és 250. Sima bal, 250, bal 3 tempó. A vége bal 3 tempó, és abból lesz egy sima jobb. Bal 3 tempó, sima jobb. És sima jobb után figyelsz, 30-ra fék, sima jobb 30 fék, mert sima bal től, sima bal től, jobb 5 és bal 6. Jobb 5, bal 6, jobb 2.
és 40 sima bal hosszú. 40 sima bal hosszú, és 30-ra jobb 5. Figyelj! 30-ra jobb 5 a sima bal hosszú után. Itt a jobb 5, figyelj! És 40-re bal 4 vág a sima jobba. 40 bal 4 vág a sima jobba. Bal 4, vágod a sima jobba. És 40, sima jobb, sima balból sima jobb. Sima jobb, 40, sima bal, sima jobb. Sima bal, és sima jobb, és 70-re sima jobb. És erdősáv, sima bal, erdősáv végénél. Sima bal, erdősáv végénél, és 70, és jobb egy. Jobb egy után 80-ra bal 2 tempó bátor. Bal 2 tempó bátor, sima jobb. És 200 sima jobb fék, mert 40 bal 5. Sima jobbot megfékezed, mert 40-re ott a bal 5. Jobb 4 tempó. Jobb 4 tempó. Itt a jobb 4. Tempó, és 600. Kurva picsába. Mi volt? Lefektünk van, mi akkor? Biztos. Hát miért ütött az a szar? Bassza meg! Kurva anyját.